Sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek. Hát visszatértem. Szia Tomi, szia Szóló, hello, hello. Hogy vagytok? Igen, régen volt, ahogy Gandalf szokta mondani, feltartott. Hát tudunk-e valamit az új late game designerről? Igen, ez egy nagyon sarkalatos kérdése a mai streamnek. Mert ugye az alfa 1 előtt Steven azt mondta, hogy majd az alfa 1 után lesz róla info, bár azt nem mondta, hogy alfa 1 után 2 évvel, vagy az alfa 1 után közvetlenül. Szóval ez majd még kiderül. Szia, Tarasz, hello, hello, jó estét! Na, meséljetek, hogy vagytok? Mi történt veletek ebben a hónapban? Vagy az elmúlt pár hétben? Ugye az alfa 1-nek vége van, körülbelül majdnem 2 hete, és igazából a funkcióját szerintem teljesen jól betöltötte. Semmi említésre méltó nem történt. Hát, az nem baj végül is. Nyugalmas időszak is kell néha. Most nézem, hogy szeptember 1-én vált a skin csomag. Aha, na jó, érdekes. Most ugye egy ilyen, hát ilyen sámános, ilyen törzsi, tribal, sámános, ilyen, inkább ilyen valamelyik orknak illik szerintem. Skinek vannak, nem rosszak végül is. Kíváncsi, hogy a következő milyen lesz. Túl sok meló. Hát a naroka az miatt nagyon mérges vagyok. Így too late to the party, tudod? Nem tudom, hogy van értelme, de valószínűleg majd belevágok, csak tartok tőle, hogy az elején jó sokáig botokkal fogok játszani, mert ugye mindenki már elhúzott a francba. Tehát ez van. Így jártam. Éppen ma néztem délelőtt, nem néztem, csak hallgattam, mert dolgoztam. Davidet, valami ezüst, nem tudom hányasban van, ő is játszott vele. Kicsit morgott egy-két dolog miatt, de igazából játszott vele. Hát engem feltartottak, tudod, hogy Gandalf szokta mondani, hogy mondtam az előbb. Gold 5, úristen, Gold 5-ben vagy. És Ardus. Nekem nem voltak olyan jó helyeim, Tomi, de most már vége van, úgyhogy most már itt vagyok. Kicsit furcsa egyébként most streamelni ilyen hosszú kihagyás után. Itt olyan furi, de hát majd belejövök megint. Remélhetőleg. Atya úristen, nyomtad 1000-rel, akkor látom. Nem semmi. X-Mix, hello, hello! Aldus 1870 körül volt a Silver 2, aha, hát az se semmi. Mi 1870 körül Silver 2, neked 2050-nel Gold 5, az hogy... Ja, Gold 5 az első Gold, ugye? Ja, értem. Vagy valami ilyesmi, nem? Lógtam, feltartottak, tudod? Én vagyok Gandalf és feltartottak. Ott lévecoltam Saruman tornyának a tetején. Ó, a verseny még mindig itt van, tessék, de rendesek, tök aranyosak. Muki-muki. Aha, értem. Ja, akkor már nincs messze a Goldtól Ardussal. Durva, akkor jó sokat játszottatok vele.
Mizu Mix, veled mi van? Mi történt veled az elmúlt hetekben? Te is sokat dolgoztál? Én nem tudom, ti hogy vagytok vele? De én kifejezetten kezdek fázni, olyan őszi idő van, hogy ez nem igaz, legalábbis itt. Ilyen 10-20 fokot se ért el most már pár napja. Nem mint a baj lenne, csak még nem maradtunk le semmiről, mert még nem kezdték el, de remélhetőleg valami érdekes infók lesznek. Mindenki sokat dolgozott, ej. Ugye egyrészt ott az a nagy kérdés, hogy ki lesz, ahogy Szóló is mondta, hogy ki lesz a nagy hideg van, nem, ez pont jó, ez pont tök jó. Nem kell 35 fok. Tehát, hogy ki lesz a lead game designer Jeff Bart helyett, ugye, aki ugye lelépett még tavasszal. Azt, én még mindig egyébként Jeff Kaplanre tippelek, mert még elvileg még nem jelentkezett be sehol, ebből nyilvánosan nem. És nagyon nagy a csend, tehát semmi pletyka, meg semmi nincsen, hogy ki megy az Intrepidhez, szóval én még mindig rátippelek, meg ugye van tapasztalat, tehát jót tenne nekik egy ilyen profi, úgymond. Hát, de volt egy stream július végén, amiről ugye én lemaradtam, meg ugye volt az alfa teszt augusztus 15-ig, annak a feléről lemaradtam. De hát ugye július vége, a júliusi stream az még benne volt az alfa egy közepén. Úgyhogy ott főleg szerintem még nem néztem vissza, de majd visszanézem, de elvileg főleg a kombat változásokról beszéltek, mert ugye most megcsinálták azt, ami mondjuk jó ötlet volt, hogy a milli támadásnál nem így csúszik előre, így automatikusan a karaktered, és nem tudsz felcsinálni semmit egy pár másodpercig, hanem folyamatos a mozgása. Csak egy kicsit olyan hülyén néz ki az animáció, de így sokkal jobb egyébként. Szóval ott főleg erről beszéltek. Meg hát ugye a game designer mellett ott van az Alpha 2 kérdés, és most akkor az jó, mondjuk idén nem lesz Alpha 2, nehogy bárki is arra számítson. Mikor látjuk a többi klasszt, a többi fajt, mondjuk arra mondták jó múltkor, hogy évvége felé talán. Ugye az Alpha 1-ből kimaradt egy pár dolog, aminek benne kellett volna lennie, lásd Ranger például. Jaj, de aranyos vagy! Hát köszönöm szépen! És nem tudom miért 20 percet mutat, amikor 5 perc múlva 8 óra van. Szóval van itt egy pár kérdés, ami így felmerül a játékkal kapcsolatban. További tervek. És sokan azt mondják, hogy egy ideig így el kéne vonulniuk dolgozni. Akár még a havi streameket is így szüneteltetni egy ideig. Szerintem mondjuk az nem jó ötlet, mert akkor biztos az lenne, hogy bevásároltak Alpha 1-ekből, aztán most lelépnek. Az elmúlt pár hónap biztos húzós volt nekik. Meg az is biztos, hogy most az Alpha 2-ig csak ilyen max ilyen spot tesztek lesznek, hogyha lesznek. Szóval igazából egy csomó dolgot mutathatnak közben, de ilyen teszt dolgok szerintem ideig nem várható. Ja, iroda bemutató is, igen, valóban. Ugye azt is elvileg már beköltöztek, meg onnan dolgoznak. Elvileg. Szóval ilyen studio tour, vagy valami hasonló az jöhetne. Rengeteg dolgot belepakolhatnának ebbe a streambe, ami így érdekes lenne. Ez a kérdés, hogy miről lesz szó. De meg azért mekkora durranás lenne, hogyha tényleg benyomnák Jeff Kaplant izének, lead game designernek. Azt tuti robbanna egy nagyot. Bár szerintem sokan tippelnek rá. Nyilván nem én vagyok az egyetlen.
De hát meglátjuk. Az biztos, hogy jól lenne, mert egyrészt ugye profi, másrészt meg hát Stevennek ugye nem nagyon vannak játékfejlesztési tapasztalatai, és igazából sokak szerint kéne valaki gatyába rázza, úgymond, tehát aki így ezeket a vadhajtásokat levagdossa meg, hasonlók. Tehát így a dolgokat kézben tartja. Ugye Steven hajlamos úgymond elábrándozni, ez alatt azt értem, hogy 5000 millió ötlete van, és akkor így csapon köztük olykor. Meg mondjuk esetleg túl belemegy a részletekbe is olykor, ami nem baj egyébként, csak lehet, hogy fejlesztés szempontjából annyira nem praktikus. Mondom, amennyit játszottam vele, szerint én meg voltam elégedve az alfával, mert ugye hozta azokat a dolgokat, amire számítottam már, mint nyilván nem tartalmilag, mert nem tartalmi alfa volt, de szia Santa, hello, hogy vagy, Mizó is? Minden oké, szuper. Lesz új develop? Lesz új develop, mármint ez alatt mit értesz? Lead game designert? Biztos, hogy lesz, hogyha azt érted alatta. Mert ugye Bard elment már jó pár hónapja, és egyébként én azt gondolom, hogy az új ember már dolgozik. Ja, nem. Biztos, hogy nem. Hát ez nagyon nem időszerű még a megjelenés. Sajnos, teszem hozzá, de hát ez van. Jövőre lesz az Alpha 2. Én jövő nyárra tippelem az Alpha 2-t kb. És ugye elvileg az előbb-utóbb permanens lesz. Aztán utána meg már ki tudja, hogy milyen gyorsan tudnak haladni, mert az Alpha 2-ben gyakorlatilag minden benne lesz. Így folyamatosan gondolom szépen. Nyilván nem egyszerre raknak bele mindent, hanem folyamatosan kerülnek majd bele a dolgok, szerintem. Ezt fejlesztői hírek terén, ugye az elsődleges nagy kérdés, hogy ki lesz a lead game designer. Másodlagos nagy kérdés, hogy Alpha 2 roadmap az úgy hogy, bár szerintem arról nulla infót fogunk megtudni. Maximum azt fogják megmondani, hogy most mivel fognak foglalkozni nagyjából. Aztán, ahogy Szóló is írta, egy ilyen stúdió bemutató, esetleg ugye az új helyen vannak most már, tehát arról egy videó mondjuk nem lenne rossz. Szerintem. Az biztos sok embert érdekelne. Aztán nagyjából így, hát ugye az Alpha 1 tapasztalatok, vagy hát mondjuk azt szerintem arról beszéltek. Hát, múltkor nem tudom. Mondom, a múltkor még nem láttam, az a baj. Ugye azt nem tudtam streamelni sajnos. És hát fordítani. Hát meglátjuk. Szóval azt kezdtem el mondani, hogy szerintem az illető már dolgozik náluk, csak irtózatosan. Nem tudom, hogy hagyják egyébként ennyire lakat alatt, de szerintem már dolgozik. Vagy legalábbis nem hivatalosan biztos, hogy dolgozik a ügyeken. Aztán lehet, hogy a bejelentés után jelenik majd meg a stúdióban esetleg, vagy mit tudom én, tehát hogy a dolgozók is lássák, mert mondjuk minél többen tudnak róla, annál kevésbé lehet titokban tartani a dolgot nyilván, és nulla info volt, legalábbis én sehol nem láttam pletykát, hogy tudjátok, hogy ott már dolgozik XY, és ő az új lead game designer. Semmi ilyesmit nem hallottam. Szóval valószínűleg
dolgozik már az illető, de így home office-ban. Hopp, megjött kalóz, igen. Játék érdekel, nem az, hogy mire hát a játékra költik. Megjött kalóz. A legújabb happy Milónak, hogy ott, ami fönt van, ott az a polc, ahol van a Malgus szobor. Ott fekszik. Szóval, hogyha egyszer streamelnek valamikor, és ott, ott fekszik egy szőrbók, na az Miló. Meg mondjuk Személy is felszokott ott feküdni. Úgyhogy lehet, hogy ott is majd megjelenik cica. Hát figyelj, át kell venni az eddigeket, de az tuti, hogy a saját stílusában fogja csinálni a dolgokat, akárki is lesz az, szerintem. Nem hiszem, hogy Bardnak a stílusát veszi át, mert ugye igazából Bardot nem is erre a posztra vették, vagy akarták felvenni, vagy nem is erre jelentkezett, hanem ha jól tudom, akkor ilyen questírónak, meg írónak, meg ilyesminek. Csak aztán valahogy ő lett a lead game designer, és akkor mégis annak idején jó volt erre. Mert hozta azokat a skilleket, amik akkor kellettek, csak most már ugye nem biztos, hogy ő lett volna a legalkalmasabb ember. Már nem úgy értem, hogy béna vagy ilyesmi, de nem az ő típusú lead game designersége kell valószínűleg most. De mondjuk egy ilyen Jeff Kaplan féle? Hát én még mindig ezt mondom, hogy szerintem neki kéne lennie, de hát valószínűleg mondjuk írtó drága lenne egyrészt. Ami nem biztos, hogy gond, mert valószínűleg Steve-nek ugye van pénze, de nem tudom, hogy maga a cég mennyire tudná lenyelni ezt a fizetést. Ha csak nem ad lejjebb az igényeiből mondjuk, mert egy ilyen szerelem projektben vesz részt, mint amiben régen dolgozott esetleg, mert megunta ezt a nagy corporation, meg részvényes hajtást esetleg. Hát vezeti az Intrepidet, ötletel. Ja, hát, alapvetően mivel szerezte a pénzét, úgy érted? Hát, azt hiszem, még ilyen 10 éves korában elkezdett valamivel kereskedni. Kereskedni valami vitaminokkal, meg mit tudom én. Aztán utána valami ingatlanokat adott-vett, ilyesmi. Nyilván gondolom tőzsdézik is. De hát olyan jól csinálta, hogy 30 éves korára nyugdíjba vonult, tehát gyakorlatilag plusz finanszíroz egy MMO-t, szóval jól csinálta. Biztos, hogy tőzsdézik, meg forgatja a pénzét, az tuti fix. De hát ebből jött ingatlanokból, meg ingatlan... Hát gondolom adott-vett, szerintem. Valószínűleg, vagy kiadott. Ilyesmik. Ügyes volt, az biztos. Csak ugye egy jó üzletember nem biztos, hogy jó játékdesigner, nem is ezt tanulta. Nyilván nem is ez a szerepe neki, hanem a kreatívkodás. Csak ugye ezért kell maga mellé vennie profi programozókat, meg játékfejlesztőket, mert nyilván neki nem ez a dolga. A párja az ugye pénzügyes, tehát ő a pénzügyi vezető, ő viszi így pénzügyileg a céget. Ő meg ez a visionary, tudod, ez a... Nem azt mondom, hogy mint Steve Jobs az Apple-nél, mert azért Steve Jobsnak volt programozói tudás, meg hasonló. De hát ő az ötletelős, meg az ilyesmi. Ezért mondják, vannak, akik azt mondják, hogy kéne melléje, tehát így meg kéne osztani a feladatait, tehát maradhatna ő ilyen kreatív igazgató, és akkor kéne melléje egy ilyen aki így a napi ügyeket viszi helyette, a napi dolgokat. És akkor ő meg csak ott kreatívkodik. Mert ugye ahhoz ért a legjobban. Ő a pénzes van, az igen. Szó szerint, ja, igen.
Ugye az elején ő csinált mindent, gyakorlatilag. Aztán így szép lassan vették fel az embereket, és akkor így leosztotta a egyes feladatait, de még mindig van neki bőven. Azzal szórja, súgy, ott röpülnek a zsék. Mondjuk azért az nagy felelősség lehet ám, hogy egy mondjuk a 150 fős cégnek a vezetőjének, tehát 150 embernek a úgymond megélhetése múlik rajta. Plusz ugye még az a felelősség is, hogy elindított egy olyan projektet, aminek sok százezren, vagy akár sok millióan szeretnék látni a végét, és várják. Szóval azért jól belevágott a lecsóba, szerintem. Tudom, hogy miért ilyen korán váltanak a kozmetikek szeptember 1-én. Akit érdekel még, ha valaki nem látta, most sajnos elmaradt a skin bemutatós stream is. Ilyen tribal, sámános, azt hiszem az orkokra illik leginkább valamelyik orkfajra. Talán a renkályokra illik a mostani skin csomag, de jól néz ki egyébként, nem rossz. Az mekkora elindul a stream, és akkor ott ül Steven meg ott ül Margaret. Tényleg Margaret lesz, mert itt a szabadságon lett volna. Nem tudom, na majd meglátjuk. Elvileg 5 perc múlva. És akkor ott ülne így harmadikként Jeff Kaplan. Nem, az biztos nem lesz. Nem is biztos, hogy bejelentik most, hogy ki az. Mert ugye tényleg azt mondta, hogy majd az Alpha 1 után beszélnek az új emberről, de azt nem mondta, hogy mikor az Alpha 1 után, tehát lehet, hogy jövőre. Hát a játékról most biztos, hogy nem fogsz érdemlegeset megtudni konkrétan, mert vége van az Alpha 1-nek. Elkezdnek felkészülni az Alpha 2-re, ami kb. Jövő nyáron lesz. Szóval ilyen konkrét játékkal kapcsolatos infóra én nem számítok. Itt most azok a kérdések merülhetnek fel, hogy ki lesz a lead game designer. Úgy pontosan mit fognak most csinálni, mármint abból a szempontból, hogy mondjuk melyik fajt látjuk legközelebb, vagy ilyesmi. Bár szerintem még ezt sem fogják tudni megmondani. Plusz esetleg lesz-e ilyen stúdió, túros videó, vagy ilyesmi. Már vettem ma. Mindig pénteken veszek. A péntek a lottónapom, minden héten adok magamnak egy esélyt, aztán sose nyerek. De nem lenne egyébként logikus választás a fickó. Szerintem totálisan az lenne, ha meg tudják fizetni. De mondom, akár vissza is vehet az igényeiből, mert egy ilyen lelkesedéses projektben részt venni, az felfrissül. Nem hiszem, hogy pénzgondjai vannak a fickónak, szóval akár még nem is biztos, hogy ragaszkodik valami kiemelt fizetéshez. Szerintem. Még nem is olyan fiatal már. Jó, nem azt mondom, hogy öreg, csak mondjuk így, ha esetleg tényleg elege van a hajtásból, akkor mondjuk egy ilyen levezetésnek egy ilyen projekt szerintem tökéletes. Ahol elég nagy kreatív szabadságot is kapna valószínűleg. Meg odafigyelnének rá, nem szólnának bele a... Ja, szerintem is kb. Úgy annyi. Odafigyelnének arra, amit mond, hogy tudna tanítani is akár új embereket, ami biztos, ha olyan típus, akkor biztos az is vonzó lehet neki. Utána nagy szabadságot kapna szerintem. Úgyhogy szerintem tök jó esélye van annak, hogy akár ő az. Aztán lehet, hogy majd Steven előránt valamilyen titkos favoritot a zsebéből, aztán mindenki azt mondja, hogy hú, hát erre nem is gondoltam.
Meg hát ugye tegyük hozzá, hogyha mondjuk tényleg zsebkefele lenne, az mekkora marketingfogás idézőjelben, érted? Tehát akkor egyszerre mindenki felkapná a fejét, még esetleg az is, aki mondjuk nem nagyon hallott még a játékról, bár azért most elég jól hype-olva volt így az alfa körül. Azért az bekerülne minden hírbe, hogy Jeff Kaplan új munkahely az Intrepid meg az Ashes of Creation. Azt tudni, hogy nagy ingyen reklám. De mekkora? Hú. És azért Stevennek van marketing érzéke, szóval szerintem egy csomó dolog szól Kaplan mellett. Egyes hát simán benne van az is. De mondom, nekem gyanús, hogy nagy a csend. Nagyon nagy a csend. Ezzel kapcsolatban. Meg az, hogy az alfa egy, nem akarták az alfa egy előtt bejelenteni, pedig gyakorlatilag kizárt dolog, hogy nincsen meg az utód, mert mondjuk áprilistól már nincsen bár, tehát április, május, június, amíg a 4. hónapban sincsen meg az utódja, az nagyon gáz lenne. Viszont, hogyha egy ismeretlen valaki, akkor miért ne lehetett volna bejelenteni az alfa egy előtt? Akkor tök mindegy, nem? Akkor csak egy név. Viszont, hogyha Kaplan az, akkor ez elvonta volna így a figyelmet egy kicsit az alfa egyről, mert mindenki azzal foglalkozott volna, hogy Kaplan mit fog csinálni. Hát sok farkartos hagyta ott a Blizzardot, igen, így van. Persze. Mondom, rengeteg plusz jel szól Kaplan mellett, de aztán majd meglátjuk. Megmondom, egy gyanús körülmények, hogy miért nem lehetett az alfa egyet bejelenteni, meg miért kell, mi kellett várni. Mi ez a nagy csend? Mert elvileg fél perc, se. És itt lesznek, aztán majd csak mondanak valamit, vagy nem. Nem mondok semmit. Majd léci a hangot, majd hogy elkezdenek beszélni, adok rá hangot, és akkor majd mondjátok meg, hogy az ő hangjuk meg az én hangom az milyen viszonyban van egymással így hangereileg. Vagy hangerő szempontjában. Már 4 órás csúszásban vannak, és még... Halló. Bár lehet, hogyha nincs itt Margaret, akkor lehet, hogy Steven csinálja a streamet, és akkor egy kicsit bénázik mindig, ugyebár? Rere? Mintha a csaj szabadságon lett volna, de lehet, hogy már visszajött. Az is kiderül nem sokára. Amit elindítják. Megint benyomnak egy izét. Egy counter. Tears of the Black Root. Milyen jó címe van a csomagnak. Bocsánat, hogy krákogok jobbra-balra... Ne. Jobbra-balra még a beszédtől is elszottam, aztán kapar a torkom. Ja, a következő milestone az Alpha 2 lesz jövő nyáron kb. Ja, meghagyták a fórumot. Egyébként olyan pletykák is voltak, hogy az ilyen spot tesztekre, hogy közeledik az Alpha 2, így szép lassanként behívnak majd Alpha 2-es csomagosokat is. Így a vége felé, vagy közeledve az Alpha 2-höz. Egyébként Kaplan mellett ilyen ismertebb game designer, az ki lehet még. Nekem egy tippem sincs rajta kívül. Igazából.
Halvány lila, fogalmam sincs, hogy ki lehetne még jelölt. Ja, és ugye már van náluk egy volt Blizzardos fickó, aki csinálja az új, nem tudom most hirtelen mi a neve. Az is valami ismert emberke, aki a WoW-os. A WoW-nak volt a designere sokáig. Meg Blizzardos. Blizzardnál volt, azt nem csak a WoW-on dolgozott, azt hiszem, ha minden igaz. Overwatch-on is talán. Tehát ilyen eléggé is híres. Híres Blizzardos emberke volt. Elég nagy izé volt, amikor tavaly, azt hiszem, vagy év elején, vagy mikor bejelentette, hogy ott hagyja. Igen, egy jó pár hónapja. Idén volt. De várjál. Ő csinálta a WoW grafikáját, nem úgy designer. Na? Ez a rejtett plusz fél óra, ahol nem számoljuk vissza az időt, nehogy... Na, jó, szuper. Adok rá hangot. Aztán majd ha beszélnek, akkor légy mondjátok meg, hogy... Jaj, szia, mond! Ashes of Creation community, welcome to our August development update. We hope that you have been having a wonderful month. I still can't believe it's August. Na, Margaret visszatért. Oh yeah, we just had our awful ones. Hallani őket, hallani engem. It's just madness. How are you doing, Stephen? I am a bit mad at my recording this morning. I'm sorry, that's totally my fault that we were late. I wanted to, of course, record something, and when I jumped in, my recording failed to record 4 different times, and I was like, oh, I mean, each time it was reggel valamit fel akart venni, és 4-szer nem sikerült. De mégis sosem sikerül neki a felvétel, nem? Finally it worked on like the 5th try, Szuper, and I köszi. just had to calm and collect myself and just like goose-fraba it, you know? Like just let it go. És akkor így mondta, hogy és akkor így hagyta. De nem tudom, mindig gondjai vannak a felvétellel, a gépével van valami. Oh, I tried last night, and I tried to fit it in, and then I was waiting on something else this morning, and then something broke, and so I couldn't record what I wanted to record in the deb branch. Sikerült neki felvenni nagy nehezen. I'm like, this is broken, and this is broken. Like, how did this over one night, right? I know, over one night. There's just so many changes. Nem ért hozzá, hát. But of course, thank you all for hanging megnyom egy out gombot, with us. érted? Na mindegy. We hope that you enjoy the fan art, and actually we have a little bit of the fan art playing in the bottom here. But if you join us early, elhívom a figyelmeteket arra, hogy ott maradt a harmadik kameraablak, vagyis lehet, hogy lesz egy harmadik ember, aki még nem jelent meg. Annyit kombinálok, túl kombinálom, nem? Túl kombinálom szerintem most már. És hát, hogy bejelenti az új izét, az új dizájnját, és akkor ott meg fog jelenni kamera. Meg abba hagyom. De hát majd megtudjuk. Csak egy kicsit. De nem szokott itt lenni a harmadik ablak, ha nincs ott senki, érted? Nem. Múltkor csak 2 ablak volt, szerintem. És ugye volt a nagy ablak, ahol mentek a képek, vagy ilyesmi. Meg a videó, meg stb. Ez egy ordít, nekem úgy ordít, hogy én vagyok a takarókép. Érted? Hogy ott vannak a stúdióban, de még nincsen összerakva a felvevő szoba. Aha.
reusing and repurposing one or like multi-using it for live stream stuff. And azért vannak még otthonról. editor as well, who will be assisting with that stuff. He's awesome as well. De tényleg, mert még otthonról vannak, és ugye azért, mert még nincsen kész ez a felvevős, streamelős szoba. We definitely are planning on having one in the community area, so don't worry. Or maybe we'll put it igen. Azért mondom, túl kombinálom szerintem most már. So people can see it when they walk or in that area. Majd kiderül, hogy ki lesz. Yeah, so we'll figure it out. Csak gyanús jelek I mean, you vannak. guys have sent us so much fan art. We probably will have multiple walls with fan art on We'll have the wall of fame and the wall of shame and the wall... Lesz mindenféle dekoráció a streamelős szobában. Like, crazy messages sometimes too, to say the least. But I'll get right into the reminders. First, I wanted to talk a little bit about web updates. If you didn't notice, we did have downtime last month. This allowed us to put in PayPal. We did a couple bug fixes. Ja, az oldalon van már PayPal-os fizetési lehetőség. PayPal was the main thing that we were fixing Bár as a payment processor. We know there's a couple different issues in regards to that van vele egy gond. We're working to resolve those. Mint például, hogy Európában nem lehet fizetni. Web design for our support section of our site that's going to kind majd megcsinálják, hogyha tényleg nem lehet, nem tudom, még nem próbáltam. of our website. If you haven't noticed, that hasn't really transitioned over, as well as the forums, but we're going to start with the support because forums requires a lot more back-end stuff to happen. Beyond that, we're also doing back-end work that touches accounts and our SSO. This is going to help us provide more options for 2FA account security and also providing better login integration solutions cross-platform. So that means, you know, you'll be ilyen cross-platformos bejelentkezési lehetőség. It'll work with our Bár nem tudom, milyen cross-platformra gondol. And then the launcher in the future, as well as our phone app in the future as well. Ja, hogy lesz egy telefonos lesz majd telefonos applikáció, meg ugye a launcher, meg ugye a weboldal, meg ugye a fórum. Login, and then you log into forums. Mac-re szerintem nem lesz a játék. It'll all be like one conglomerate thing. So that is telefonos applikációt terveznek majd if you hear my cats yelling in the background, I apologize. Elvileg. Yeah, they're like, so one of them chucks the mouse in the air and then the other one goes and chases it and then the other one chucks it. It's the beauty of having two cats is they will play with each other. Játszanak a cicákok. Are these living mice or toy mice? Oh, toy mice. Oh, okay, got it. And they have like this little worm thing that they chuck around too. I don't know. Játszanak a macskái és dörögnek. Yeah, so I think that those are kind of the main things. And this will also allow us to provide you better user messaging in regards to like anytime an account a change is made on your account as well. So like if a password is updated or things like that. We know that some of that stuff is not completely in the right state. So we want to ilyen biztonsági dolgokon is dolgoznak az oldalon, meg so we'll move into more fun stuff. We've got na ez az ilyen sámános, orkos. Jól néz ki. Piros, fehér, zöld egyébként nem tudom valaki észre. Tehát, hogyha én orkkal játszanék, tudni, hogy beruháznék szerintem egy ilyenre, mert tök jól néz ki igazából. Csak mondjuk egy woodásnak nem biztos, hogy olyan jó lenne. We've got our dev discussion that we put out this month, which was what are some of the key elements you should be introduced to as a new player. Az volt a dev discussionben, hogy milyen elemeknek kell szerepelniük ahhoz, hogy egy új játékos így belemerülhessen a játékba. What is this mouse? What is this mechanical toy mouse? It's not a mechanical toy. It's just one of those little tiny like ehhez váltak toys. They're vélemények? going crazy. I'm sorry. It's distracting. But we really do want to know what your opinions are on new player experience. Obviously, that's the most important hát igen. I know there's some people in our community who have said this is going to be the first MMORPG that they've ever played. And you know, that is amazing for us. Igazából Renál keretem mindent megvettem volna, amit kiadnak, csak hát ugye válogatni kell sajnos. Már régen vettem volna. Mindig lebeszélem magam róla. Jövő hónapban jobb lesz, jobb lesz. Aztán valamikor megbánom, ugye, mint a izénél. Nának is. Mi az? I remember my first death in an MMO, actually. It was Neverwinter Nights on AOL, and I had just gotten a quest to go like Steven első MMO-ja a Neverwinter Nights volt az AOL rendszerén. Az sem most volt. I walked into this room and boom, the combat started, and a poison cloud got cast on me, which was like a 9th level spell or something from this Dracolich, and I was like a level 3 rogue. A Mántot szerintem nem akartam. It killed me instantly. A peten gondolkoztam.
That's Meg unfortunate. volt egy ilyen space rákcsáló. Az jobban nézett ki a modellje, mint a konceptárt, és azt úgy sajnáltam, hogy ezt nem vettem, de az nem most volt még, amikor tavaly. Következő dev discussion a karakterkreálás. Na erre úristen, erre biztos sokat fognak írni. Milyen legyen a karakterkészítő? Szerintem tuti lesz majd nekik mindenféle drop, meg hasonlók. De hát most még mire adjon dropot, érted? Nézd meg, ha megnézed lent a... Nem tudom megnézni, ha nem nézed őket, mindegy. Ha nézed, akkor látod, hogy ott alul ki van kapcsolva a jutalmak és a pontok. Egy pontot gyűjtesz, csak jutalmak nincsenek jelenleg még beállítva. Meg még emótjaik sincsenek. Vagy hát vannak, csak nincsenek beállítva. Mire ne? De hát mire? Biztos lesz majd később. App integráció. Na, ilyen gildes cuccok is lesznek az abban. Gondolom a telefonos app. A pontot azt gyűjtöd, igen. Igen, ez érdekes. Ja. Még mindig keresnek valakit, aki átnézi. Sok a jelentkező. Keresik azt az embert, aki majd ezt a programot fogja így irányítgatni. Gondolom kapcsolattartó, meg ilyesmit, csak már mindig nem vetik fel. We do want you guys all to be part of our journey here and to, help build our community and help build your communities. And our goal is to create a content creator biztos, hogy lesznek program dropok that is like később. nothing else that you have experienced at any other studio. It's really going to be something where we help biztos nem hagyják ki ezt a lehetőséget. Meg gondolom, majd a Twitch csatornát is felturbozzák egy kicsit a később. Once we do hire on a person, we are in our second round of interviews in regards to that. We have a couple candidates who look promising, so we'll see Van what egy happens pár in jelentkező regards már to a those. pozícióra. We'll be sending them over to Steven. I think a couple are De already. még interjúztatják őket. And once we do hire on that staff member, not only are we going to have a content creator program, but we are building out a content creator training academy where people can csinálnak egy ilyen go into that akadémiát is azoknak, akik nem kerülnek be a programba. Ez mondjuk nem értem lényeget, sokan nem szeretnék ezt. And of course, there will be some people who just don't get into the program, but we'll always email you and let you know. Ja, meg aki nem kerül be, annak ugye megírják, hogy miért nem. It's usually people who have no content, like they literally have no content on their website. Like if you mert ugye sokan úgy jelentkeztek, hogy nulla content. Or hát no Twitch content. That's hard for us to look at your content. Semmit nem csináltak, és akkor majd gondolták, hogy bekerülnek, és akkor majd akkor állnak neki, de hát nyilván az nem nyerő. What if it's like MySpace content or something? I mean, azt mondja, hogy mi van, hogyha valami MySpace contentjük van, vagy tuti. Ivivel nagyon nyomtam a témát. The consistency of your content and like the quality is more so, the two things we're looking at. We're not looking at following and things like that. That's not. Nem a követőket, meg a stb. Nézik, hanem a minőséget. Bár itt megint felmerül az, hogy mondjuk például most az én cuccaimról hogy döntik el, hogy jó-e vagy nem jó-e, hogyha egy kukkot nem értenek magyarul. Na mindegy. Majd kiderül. Studio updates. Studio updates, absolutely. No. So, I think we have about 70% of our team back into the studio right now. De még lehet a telasz később. So things are going very well on that front. I gotta give a huge shout out because oftentimes in a development scene, you don't hear about the IT guys or the system administrator, and we have a very awesome sysadmin, a gentleman by the name of Jason Zimmerman. Rendszergazdájukat dicséri éppen, hogy milyen jól összerakta a cuccokat a stúdióban, hogy mindenki ott tudjon dolgozni, vagy stb. Mondom, összerakta a gépeket, meg minden. Zim, if you're watching, the community sends you Zim. Hearts and love. You are put a lot of hearts in chat for him. A lot of hearts and pogs for Jason. Igen, biztos kidolgozta a belét is. Szerencsétlen. So things are going really well on that front. Additionally, we've had some great hires over the past month. Az elmúlt hónapban 6 or 7 just this last 6-7 embert felvettek. Which
these very talented individuals who are joining the team, you'll probably see more of as we, get into the dev diaries again and do future streams and whatnot. But very excited for the talent that is joining the Intrepid family. It's exciting to see, obviously, growth, but it's also very exciting just to see the sheer talent amongst the pool of candidates that we are now getting, as I think has been aided by, in part, you guys out in the community helping to spread awareness for the studio and for the project, and for helping to kind of retweet or share our job postings that we have available. We still have many more positions to fill. Obviously, while the team size is large now, we are going to be getting ever so larger. And we have space to grow now that we're in our new studio. Ja, és most ugye van helyük, hogy még többen fölvegyenek, mert az új stúdióban vannak. Furnitures, our cafeteria furniture, a lot of the seating, kind of lounge area stuff. Once that stuff gets in, you guys, Margaret dolog még hiányzik, ilyen konferenciaterem bútorok, meg a kafetériából, meg ilyesmi. I just wanted to do like a little water cooler. Azért sincsen még ugye streamer szoba. Like an Instagram stories, Snapchat thing that's like we ask a different developer every day like a question. Szerintem nem lesz még stúdió videó szóló majd, ha készen lesz az összes része. De először akkor úgy látszik a munkaterületre fókuszáltak, aztán most meg ezek az addicionális területek jönnek, és akkor valószínűleg majd, amikor kész lesz teljesen, akkor lesz szerintem bemutató videó. Legalábbis én így tippelem. Obviously, there's still some concern with regards to COVID and this Delta variant stuff, and kind of the issues we've been having here in the States. Hopefully that doesn't continue to get worse, but we're keeping an eye on it, and obviously our first priority is the safety of our team. Figyelik a járványhelyzetet is. Az milyen gáz lenne, hogy beköltöznek, bevesznek mindent, aztán puff, megint otthonról kell dolgozni. Igen, ezt mondom éppen. Lehet, hogy ciki lesz, hogy megcsinálnak mindent a stúdióban, aztán mehetnek haza megint egy fél évre. Az szívás lenne. Micsoda hideg a vize, oda néz, milyen párás az a pohár. Jól lejegelte. In studio, what that's going to look like and what kind of equipment we're going to have. So when we do come back, it's going to be a much higher quality visual for you all. Because some people were like, I actually think this is higher quality from home, which makes sense to some extent because we were kind of using like a webcam from the office, but we're going to have like proper cameras and stuff. So we'll be setting up some cool, exciting stuff. Super exciting. Profi cuccot akarnak a stúdióba összerakni a streameléshez. And I don't know if I mentioned it to you, but like, we're only like 2 months away from Extra Life again. I know. Kb. 2 hónap múlva megint lesz az Extra Life-os. Ugye, mikor mindig 24 órás streamet csinálnak Steven házából, ugye ilyen szerepjátékos kampány, meg stb. Az mindig izgalmas szokott lenni, tök jó. Csomót hűlne. De tavaly akkor nyírta le a szakállát. Tell us, community, what Disney song would you want? Oh yeah, we should do some like pre-engagements and see what like the desires are on the community side for us to do. Maybe we'll have Lieutenant Toast and Vacnar put together some questions like that. Biztos megint készülnek majd valamivel. For you guys, yeah. Yes. So that's all exciting. I'm super excited for that. We have Glorious Gourd coming up too, because October's coming up. Van egy olyan nézésem, hogy nem biztos, hogy kapunk infót az új lead game designerről. I can't wait to see the pumpkins again and all the jack-o'-lanterns. Meg biztos lesz megint tök faragó verseny. Yes. So that's all going good. Hiring's going well. Egyébként ahhoz alfa hozzáférést tudok adni, szóval. Kind of retrospective that akár aki tud tököt faragni, fel is vágod. And now design is moving off to documentation and pitch phase for some of the changes on some of the systems that we represented in Alpha 1 and some of the things that we want to change going forward. Engineering is looking at azokon a változtatásokon fognak dolgozni, amik az Alpha 1-es tapasztalatok alapján lesznek majd beépítve. Átnézik a visszajelzéseket, stb. Social media commentary, which community has done an amazing job summarizing that into a report that is just multiple reports that are
very in-depth and in detail, and it's a huge help. So big props to the community team, not just during the live ops service of actual Alpha 1, but also in the post-Alpha 1 duties that you guys have been fulfilling. A really amazing job. Sarah, Margaret, and Cody. Yeah. Adam. Adam, exactly. Peter. Yeah. So you got it. Thank you. Yeah. Once you start naming one, you gotta name them all. They all community marketingesabbot így összeszedi a visszajelzésekből az infókat, meg stb. Nyilván nem fogja az összes fejlesztő átnézni az egész több ezer oldal fórum anyagot, meg minden. And then on top of that, we are doing some subsidiary reports pending what development is looking for. So if design needs reports on something a little bit more in depth, we are going to be doing those. Production is going to be sending that list to us soon. And if they want feedback on something that you guys didn't really talk about, we may put out some little mini dev discussions. És hogyha olyan dolgokat kérdeznek, vagy olyan dolgok érdeklik a fejlesztőket, amikről nem nagyon beszélt senki, akkor lehet, hogy lesznek majd hozzá ilyen mini dev discussionok azok a részekkel kapcsolatban. Ez mondjuk logikus. Does that make sense? Yeah. Because like if you were watching something and being able to get feedback versus like actually the feel of something. But yeah. For sure. Lots of reporting going on, and we'll talk a little bit more, and I guess we can kind of move into design. Do you want to play the video first, or do you want to talk a little bit about some of the things? Sure, yeah, we can play the video first. This is a super short video. I wanted to do something else, but there was a little bit of a bug in the development build, which is fine. So mást akar, de volt egy bug a buildben, amit használ. Bug, and there was like a zoom issue. Meg a zoommal volt probléma. Úgyhogy rövid videó lesz. I know. It's unfortunate. But so last month I gave a description of what I felt was a really accurate description of the terror bird. Az elmúlt hónapban leírta, hogy néz ki a Terror Bird nevű szemmount. Yes, so I wanted to actually just kind of show you the terror bird in the game, and also show you. I don't know if you guys remember the Bolt Beast and show you the new flower monsters and some of the effect changes that we're doing based on feedback from Alpha 1. So it's just a quick little 5-minute video. But of course, I know you guys enjoy that stuff. So yeah, we can start with that and then we can go into design after. All right. I'm just remembering when I designed Bolt Beast, Steven's like, Margaret, yeah, I was like, oh my gosh, that tail, Margaret. Like, you're going to give one of the animators a heart attack. How many joints are needed for each of those little wings? Yeah, this is when we transitioned over to, like, we have to use the base models for everything. All right, well, video is going to be playing here, and we'll see you right after. Hello, glorious Ashes of Creation community. Welcome to the stream day inside of Ashes of Creation. The world's a little lonely right now. Our month-long Alpha 1 test has finished, and there are no testers to be seen near me, which is probably because I just wanted to take a second. I know last stream I gave a masterful description of a new mount that had been introduced. Annyira szörnyű, inkább szörös, mint olvasd, de biztos nem tud repülni. Még a szárnyai és olyan Tyrannosaurus rexesek, meg az egész úgy felépítése, nem? And so yeah, like I said, it's good there's probably no testers around because this guy is hungry, very hungry. Okay. But just wanted to show you guys. Utásra is olyan T-rexes. We have a lot of work ahead of us towards Alpha 2. Ez inkább dinó, mint madár. Part of that work is of course introducing content into the game and ja, inkább dinó, mint madár szerintem is. The quest lines and fleshing out the core systems that we demonstrated in Alpha 1 and this guy's part of that work and that stuff's making it into the game and we have a long road ahead of us. Az átmenet a dinók és a madarak között. We got a great amount of feedback from Alpha 1 across our forums, Reddit, social medias, Discord. Even if you weren't a tester, and we love our testers, but even if you weren't a tester, participating in that conversation and giving a mountok animáció szerintem alapból tök jó mindegyiké. Many times. But yeah, take a look at this guy. He's pretty cool. We're gonna have some variants of him in soon as well. Okay. You may remember. Nem tudom, egy ork hogyan néz neki rajta. You might remember in the past we showed off
some of the model work under the Thundering Bolt Beast, and now his animations are complete. Our masterful animator, Bradford Constantine, I think, did the animations Thundering for this Bolt guy. Beast, az melyik I volt? like to call him the Chicken Runner. Oh. Because when he's on land, Ó, ja, igen, volt az a villámos csomag. Ó, Jézusom, ez olyan, mint egy pácán, nem? Miért lila? Ott kék volt szerintem. És meglilult. Volt egy csomag, aminek ilyen csupa ilyen villámos tuc volt benne. Villámos pet, meg ez a... Azt hiszem ez volt a mount. Ja, hát nyilván ez volt a mount, ez hülye kijelentés volt, mindig. Páva, igazad van, inkább páva, mint... Ja. Azt akartam mondani, csak pácát mondtam. Páva, igen. Ez glide-olni tud, nyilván, de... Mondjuk akkor biztos jól néz ki, a kitárja a szárnyai. Ó, ez szép, így tök szép. Ó, hát nem volt nagy gliding, de jól néz ki. Alulról főle. Mondjuk a földön kicsit olyan béna, de nem rossz skinje szerintem. Jaj, utáltam ezt a területet így, ha nem mész fel a jó helyen a dombra, akkor körbe kell másznod az egész öblöt. Csak a két színél lehet felmenni a domb tetejére, és hát ugye itt meg a másik oldal, sehol más, és elég nagy. Aha, alulról jól néz ki, amikor glide-ol, de most így cheatel és repülni tudna mindig. Cheater! We're going to be continuing moving forward with those combat changes. One cool thing you might see as well is some of the adjustments to our visual effects and just art overall, right, as we move forward. For example, this Radiant Burst, we got a lot of feedback about. De úgy látom, inkább a lila szín felé mentek el, a csomagban sokkal kékebb volt, ilyen sötétebb kék szerintem, mint lila. Ha jól emlékszem. Ó, megváltozott a... Ez még nem változott meg? Legalábbis minimálisan. So a little short update in the empty game world of Ashes of Creation right now as we continue development towards Alpha 2. But I will see you guys back on stream here in just a little bit. And we're back. Oh my nem akarom megismételni magam, de még mindig ott van a harmadik képernyő. Na mindegy. It's so beautiful. And then I was watching the Thundering Ball Beast fly. I was like, oh, okay, maybe it's a little weird. Why did I design that? I don't know what I was thinking. I think it looks great. It's a cool piece. You guys will notice also in the footage that there's some heavy clipping. That's some just general touch-ups. After clippinget mondjuk bele, belesüllyed a lába a nyakába, oké. Hát nyilván az nem az elsődleges prioritás. Szerencsére mondták már régen külön, hogy clippingre odafigyelnek majd így a páncélok, meg hajak, meg minden tekintetében, és mondjuk nekem azt nagyon utálom, amikor így belesüllyed a hosszú hajú karakternek a hármélet haja a páncélba, fú, az nagyon gáz. And I think we might even include, this is some design discussions we've been having, there's variance among the speeds that mounts can have based on how those mounts get introduced into the world, whether it be through the animal husbandry system, or whether it be through merchant tables, or through például más sebesség lehet mondjuk annak a mountnak, amit egy kereskedőtől veszel, meg más sebesség lehet egy olyannak, amit mondjuk valaki breedel a craft során. És ugye lehet, hogy kapnak modifiert a gliding távolságra is. Ja, hát ezért lesz jó a breeding, vagy animal husbandry, ahogy itt hívják, mert ott össze tudod rakni, hogy milyen stat, nyilván lesz benne random faktor, gondolom, de hogy milyen statja legyen a utódmántnak. Vagy legalábbis próbálkozhatsz összerakni. We'll step back a little bit and talk a little bit about Alpha 1. What data did you guys gather, and how do you think it's going to be helping us as we move forward towards Alpha 2 milestone? Sure. So tehát, hogyha lesz két ugyanolyan mountod, azt nem biztos, hogy...
has been kind of drilling into the existing documentation around our core mechanics and systems and applying what we visually observed during Alpha 1. For example, one of the big systems obviously is combat, right? Combat is a very integral component of any MMORPG. It's the most tactile interfaced with system in the game. And you guys saw some of the initial combat changes that we were able to roll out during Alpha 1, but now as we move forward towards Alpha 2, we're really going to start expanding, fleshing that out further, adding additional polish for those, because there's a lot of subtleties that go into combat, right? And many of those subtleties have to do with UI and how we present information to the player. They go into, you know, specific timings with our frames and the attacks. For weapons, they go into kind of the ability design and what we look at. So as design kind of observed feedback both from players as well as collected the data from Alpha 1, we're using that to kind of reanalyze, and actually we have about, I think we have, after this retrospective, I think it's probably going to be at least, I would say, 2 to 3 weeks of many hours that will be taking up my daily schedule with the design team as we go through what we call the pitch phase, where each designer is assigned essentially a particular system that they go through the documentation for, and based on observations from Alpha 1 or based on the discussions that we've had with the community, they start identifying components of a particular system and presenting pitches for how we might change those particular systems. Ez 2-3 hét legalább, amit azzal fog tölteni, hogy az egész nap ilyen designerekkel beszél, akik mindegyike egy külön részre lesz beosztva, hogy nézze át a dokumentációt, meg a visszajelzéseket, meg minden, és így adja meg pontokat, amiket lehet javítani, vagy változtatni, vagy ilyesmi az infók alapján. That as part of our internal reviews of these systems and those pitches. So that's generally what design has been up to thus far. From an actual implementation standpoint, there's some additional components such as tool request to engineering, helping to flesh out additional parts of the world map as we're moving towards Alpha 2. Obviously, it's a significant expansion of the world, so that's going to incorporate you know, everything across the board, from design, from narrative to world pop to level design to fleshing out the itemization and additional resource components. There's a lot of stuff that's on the plate for Alpha 2 sokkal nagyobb, mint a mostani volt az Alpha-1-ben. Going to be helping to guide the other departments as part of what our desires are for Alpha 2. Cool. És ugye, amit így meghatároznak itt a designerekkel, azok alapján fognak dolgozni a többi részlélek és a programozók, meg a mérnökök, stb. Our forums, every platform that you guys have ever spoken on, as well as even like data that we pulled from other places. How is design incorporating those as they're going through these design docs that you guys are talking about for these pitches? Yeah, generally, so the first thing that we do is obviously we get an assessment of the original doc and the system and its components. Először megnézik az eredeti tervet most terv alatt azt értem, amit először csináltak azzal az adott rendszerrel. Topic discussions and community sentiment across Aztán utána megnézik, hogy a közösség, meg a média, meg a fórumokon mit írtak erről a rendszerről, adott rendszerről. Az összes minden vonalon a visszajelzést megnézik, és akkor megnézik, hogy változtatnak-e valamin, vagy javítanak-e valamin, vagy marad úgy, ahogy van. Mennyire illik az egész az alapvetésekhez, amikre a játékot épít. There's differing opinions out there, and I think that's not lost on us. Like, you know, we're not looking to például nem jutnak el odáig, hogy hát nem is kell PvP-on játszani. I think we've kind of laid out what those pillars are. You know, we have gotten buy-on from the community with regards to, does that resonate with you guys? And then now we look to increase essentially the positive reception on these core pillars
without changing fundamentally the idea or the design of the game, so to speak. This is what we're hát az alap design elemeket, amikre felhúzták a játékot eddig is, meg amikről mindig beszéltek az elejétől fogva, nyilván azokat nem fogják megváltoztatni, vagy csak nagyon nagy felzúdulás esetén, de ilyen nem volt eddig még. Oh, for sure. We would want 100% to do that. Cool. You talked a little bit already about what the design team is doing, but in regards to the engineering team, obviously, until they get those design docs to be able to start, going deep into those systems, what are they doing in the interim? Ez alatt a mérnökök nem csak malmoznak. I'm sorry, say it one last one time. I had an emergency text. Say the question one more time. You talked a lot about, or quite a bit about what the design team is doing specifically, but amikor a designerek átnézik meg, ötletelnek, meg módosítanak, vagy elfogadnak, vagy nem változtatnak, addig a mérnökök nyaralnak. Nem. So they have their tasks for Alpha 2 as well, and that relates kind of to the outstanding feature work that's required and present still for the systems that we'll be bringing online in Alpha 2. És az Alpha 2 felé dolgoznak, és vannak más feladatok is emiatt. Those are core systems. Those are the core functionality of those systems, but there's additionally outside of that core functionality, there's obviously bells and whistles, there's expanded functionality that we want to have present, there's optimization. Meg ugye az alaprendszereken kívül vannak ilyen mellékrendszerek is. That gets accrued as part of any milestone, right? You kind of. Ugye van egy csomó technikai adat is, amit összegyűjtöttek az Alpha 1 során. As a reference, but essentially as you're working towards a particular milestone, obviously you have the best of intentions with regards to doing things the right way as you're moving through, but sometimes as time dwindles away and you're getting up across the deadline, certain things require a little bit more work than you have time to do, and that's when we do in kind of stopgap measures and kind of shortcuts on some of those things, which is okay to have a little bit of tech debt, and part of that process is identifying what those to-do tasks are in part of the code base, going back, taking out what was put in temporarily, and implementing the correct process as well. So that's a little bit of what engineering is doing as well, but they're also participating in the retrospective and also identifying some of the core features and what technical implementation was utilized in order to present those core features and how we should rethink some of those things. Meg vannak olyan technikai rendszerek, amiket esetleg át kéne dolgozni, mert nem volt olyan jó az Alpha 1 során. Jön a tél, megint beteg lesz egyfolytában. Mindig köhög. Még sokat beszél. But it is identifying where certain areas can be changed as part of writing a particular mechanic and how that interacts even with other mechanics as well. He doesn't have COVID, you guys. Nem hiszem, hogy cigizik. Szerintem sokat beszélt. Hajlamos megfázni. Tavaly előtt például így hónapokig egyfolytában olyan volt, mint a mosokkaki, mert egyfolytában beteg volt, meg lázas, meg ilyenek. Még jó, hogy nem tavaly volt, mindig azt mondta volna, hogy covidos, de ez még előtte volt. Látszott rajta, mindig ilyen halott fehér volt, meg most se valami piros vagy barna. De folyamatosan beteg volt. Fancy schmancy. In regards to engineering, hát, hogy sok a légkondi a házában, vagy nem more on some of the things for security that came up. Nem cigizik, nem iszik, csak vizet. Do you want to talk a little bit about that as well? Sure, absolutely. Yeah, so, for Alpha 1, and those of you guys who kind of observed, we actually had a relatively stable environment for Alpha 1. I mean, there were a few mindig times where we full had to bring up párás az a pohár, szóval szerintem ilyen jéghideg volt az a víz. Security attacks that we had to address. It wasn't really our primary focus, at least on the ancillary security components of the game. Obviously in the game code itself, biztonsági elemek a játékban. Ugye egy csomó DDoS-atakjuk volt. Meg ugye volt ez a speed bug, meg volt az aranyadós bug, vagy exploit inkább úgy mondom. Úgyhogy voltak ilyen, hogy mondják ezt angolul, ilyen... Jaj, most már nem kimondtam. Bedektorok, akik így próbálkoztak ilyen dolgokkal. Az a vicces, hogy ezzel segítettek nekik. Mert ezzel így meg tudják erősíteni azokat a lyukokat, amiken keresztül sikerült ezeket megcsinálniuk, szóval, és már ilyen korán.
process. It helps the way that Szóval we're sokkal able jobb, to hogyha most deploy derült ki, mint később. hotfixes. You know, those are the things that we want to get out of the way in Szóval tök Alpha jó. 1. And you know, I know at the end of the day, even if the malicious actors are Malicious targeting us, actors, it's na, like, úgy you hívják know, they're is. targeting us because they want to play a great game, hopefully. Ideally, if you encounter an exploit or a bug or something security És képzeld el, oriented, valaki we would prefer befizet you reach out to $500 us azért, privately, DM me, hogy hackeljen. or Backpack, or Jó, Steven. feltételezzük, hogy egy részük ilyen etikus hacker volt, de egy része biztos, hogy nem. Like the community managers or me, we will get on it right away. Like those things are things that, you know, we're working with engineering on all the time. And we have had people reach out to us in the past in regards to those type of things. I like somebody said, hacked out of love, copium. Okay, maybe a little bit of copium. But regardless, it was great to see the team's response to that because biztos you know, volt ilyen is. I felt so bad. I'd be like calling somebody up at 3 a.m. I know. But I thought we performed very well in that. So with that regard, going forward, obviously Alpha 2 is where we're going to employ more stringent security measures, especially around those ancillary systems and as part of the game erősebb code, biztonsági rendszerek because, lesznek. you know, from our perspective, obviously MMORPGs, when you have a large amount of players that are participating across many different systems and in a single environment, you know, there's always going to be opportunities for certain individuals to do things Ja, that az are MMO-kban, ahol sokan unsavory. játszanak egyszerre, mindig van lehetőség a rossz szándékú illetőknek arra, hogy valami kárt okozzanak. Úgyhogy erre majd nagyon odafigyelni. Speaking of Alpha 2, I know that people are wanting a date. We don't have a date for you, so we will Alpha 2 dátum nincsen, nyilván. You know, when we do have a date, meg hogyha van egy kis eszik, akkor nem is mondanak dátumot addig, amíg 1000 millió százalék nem lesz, hogy be is tudják tartani az elsőt. Getting those things ready and prepared, Szóval and figuring out time addig nem mondják szerintem frames that semmit. Kiindulva az Alpha 1-es dátumtologatásban. It's going to be a little while. Meg úgy általában a dátumtologatásokban. We will let you guys know when we are ready to let you know when Alpha 2 is coming. In regards to Alpha 2, can we talk a little bit about what the users can expect az Alpha 2, amikor készek I know lesznek. you won't be able to go through everything because it's a lot, Legyen így. but the highlights maybe. Yeah, honestly, Alpha 2 is really taking Alpha 1 and fleshing out all of those systems much, much further, right? So one of the main things is going to be obviously node progression outside of just stage 3. Az Alpha 2-ben lesz a nódfejlődés. Perhaps up to city, if not metropolis stage for Akár Alpha még 2. a metropolis Another component is going to be státuszig is. Mi az, hogy maybe? Hát Alpha 2-ben muszájnak kellene, hogy legyen az egésznek lennie, nem? Utána csak bejtek lesznek. Az még nem arra van. Incorporating secondary archetype choices, having augment capabilities as part of the combat system and the skill trees, incorporating the weapon skill trees as part of that, berakják, hogy be kell rakni. Mindenre kell rakni, hogy gyakorlatilag az Alpha 2-ben. Előbb-utóbb. Having some more of the spawner influence and changes that get adjusted in the world based on node progression, incorporating more of the parent vassal system and how nodes interact with each other, hogy az Alpha 2 indulásakor expanding out the guild mire fókuszálnak majd, mert really doing a significant revamp ha nem néznek meg mindent az Alpha 2-ben, akkor nem tudom, mikor akarnak megnézni bármit is. We're actually going to start demonstrating the real gathering systems, the itemization and crafting components, Kraftolás, just general nyilván. artisanship tree. You know, those are Kraftolásban ugye jelenleg ilyen nagyon basic poti, meg fegyverkraftolás volt, de az ilyen placeholder szerint a gyűjtögetés is elég ilyen kezdetleges. És láttátok, hogy mennyi fát kerestem, meg mennyi idő van. There's a lot of stuff that goes into moving from Alpha 1 to Alpha 2, and just to make sure, you know, you guys as you're viewing and you're tuning in and this gets viewed on YouTube or the VOD later, there's a lot of work that's necessary for Alpha 2. Hát ez az, hogy rohadt sok meló van az Alpha 2-ig, ez biztos. Azért mondom, hogy szerintem jövő nyár előtt biztos, hogy nem lesz Alpha 2, ha egyáltalán lesz jövő nyáron. There's going to be some time here where there's a little bit of downtime. You know, we had a lot of lesz olyan idő, ami egy kicsit olyan lassabb lesz már, mint abban a szempontból, hogy nem lesz annyi infó, mert dolgoznak.
heads down focus on Alpha 2. Ugye most az Alpha 2-re kell koncentrálni, és igazából most dolgozni fognak ezerre. Mármint, de most nem kell felhypolni az alfára, mert az még jó messze van. Most nem azzal fognak annyira foglalkozni, hogy mondjuk mit tudom, minden héten legyen új info, hanem arra, hogy dolgoznak. Egy kicsit türelmesnek kell majd lenni. Nagyon helyes. Így kell csinálni. Yeah, we just really want to set expectations. And when we are ready to tell you the Alpha 2 date, we will. But in the interim, we will be continuing to do our monthly updates. You guys will get to see the progress. I think, you know, I'm even looking back and seeing a lot of what you guys say. Bár mondom, volt, aki azt mondta, hogy lehet, hogy még azt is le kéne kicsit állítaniuk, amíg tényleg csak melóra fókuszálnak, és akkor vagy jelentkezünk, hogyha van valami nagy info. De szerintem azt nem fogják megcsinálni. Like just basically everything from our teams. I think you'll actually see more stuff from design, especially as we move forward, because now Alpha 2 is really where a lot of those other systems are going to be starting to come online that, you know, we're very much in engineering's field, and so we can't really show you what engineering is doing, although McP has offered to show me code. Ugye most főleg ilyen mérnöki melók jönnek, szóval azok nem igazán alkalmasak arra, hogy így bemutassák, hogy konkrétan mit csinálnak, de biztos, hogy lesznek olyan dolgok is, amiket hogy is mondjam, bemutatásképesre, vagy bemutatásképesen tudnak prezentálni. And even some more behind the scenes stuff once the office is ready for that. Biztos lesznek ilyen de videók, mik voltak régebben, amikor még nem otthonról dolgoztak. I am ready. Okay. Na, mi jön most? The first thing we want to discuss actually in regards to the environment update is that they are currently working on terrain and node R&D. Before I even show you guys some of the art stuff that they've got for me to showcase. Meg a do you want to talk a little bit about what that research and development is and how that's going to be incorporated in the game? A változatosságon. The R&D for, I'm sorry, you cut out terrain and node. Oh, terrain and node. Yeah, absolutely. So, you know, as you guys saw in Alpha 1, the nodes weren't super visually aesthetic, right? They were functional. They had nódok nem voltak túl szép, hát, ja, tehát nem a látvány volt az elsődleges elem az alfa egyben a nódoknak, inkább ilyen funkcionálisak voltak, ja, hát nyilván. Már nem néztek ki rosszul, teszem hozzá, de nyilván nem ez volt a végleges közelébes. Ja, meg ugye az, hogy amit ugye sokan, meg én is mondtam, meg sokan mások is, hogy ugye elég gázul nézett ki először a nódnak a területe, amikor még nem volt ott semmi. Aztán azon módosítottak, de még mindig nem oké teljesen. Messze van még az okétől, de jobb, mint volt. Úgyhogy nyilván ezen is dolgoznak majd így a grafikusok, hogy ahogy fejlődik a nód, hogyan alakul körülötte a terület. Meg szerintem azon is dolgoznak, hogy amikor még nincs ott semmi, akkor ne legyen ott semmi. Hát ne tudd, hogy ott lesz a nód. Meg hát nyilván ugye most level 3-ig tudtak eljutni a nódok, és ugye majd még fölötte van legalább 3 vagy 4 szint. Footprints of the node itself, but the location and placement and what parameters design has to set as part of the platform tech for particular buildings. Specifically, I saw a prototype that one of them did, and that was pretty cool. They were like prototyping some of the node stuff. Ja, meg ugye hát egy metropolis mondjuk sokkal nagyobb, mint egy város, egy sima kisváros, tehát mondjuk, hogyha a város beteríti teljesen azt a területet, ami ott ki volt jelölve előtte, akkor hova fog elférni a metropolis, érted? Tehát az úgy totál kialakítani körülötte az egészet. Nyilván ehhez az épületeknek a platformjait is úgy kell megcsinálni, hogy változzanak. Meg ugye nyilván, ahogy nő a város, és van ott egy házad, az is nő. A házad mármint. Tehát fejlődik a házad is a nóddal. Tehát van egy kis kaibád egy kisvárosban, és mondjuk amikor metropolis, akkor már egy ilyen háromszintes
ezért van palotád, mondjuk, tegyük fel. De nyilván az még nagyobb helyet is foglal el, tehát ugye a mérnökök azon is dolgoznak, hogy is az environmentesek, hogy ez így hogyan működjön, hogy nőnek a házak is, meg minden. Progress from a territory standpoint. That's a very important component. Nem vagyok programozó, meg és minden nem lehet olyan egyszerű. That's really going to be like, how can we make sure that node placements are equitable when it comes to sieging and defenses of those particular nodes. És ugye nyilván az ostromalt ezeket meg is kell védeni, tehát ott is szerepe van a terepnek is. Tehát mondjuk például éppen ezt akartam mondani, hogy mondjuk az elég gáz lenne, hogy benn van egy ilyen medencében a város, és ott körülötte hegyek vannak, és felviszik a trebuséket, aztán puff lezélik a dombról, meg a hegyről a kövekkel az egész város. Az ugye elég gáz lenne, ugye be. De az is gáz lenne, hogyha már így az elejétől egy ilyen 2 méteres ilyen platformon van fönt az egész fenében. Az se jó. Úgyhogy az egésznek így változnia kell, hogy fejlődik a nód. And now as we move towards Alpha 2, we really need to dial in on the R&D aspect of, okay, we need to define these parameters accurately. We need to theory craft out each of these parameters and each of these node locations as they progress. What impact is that going to have on things ja, és like ugye ráadásul a végleges játékban sokkal több nód lesz, mint most, vagy nód lehetőség lesz, mint most volt az Alpha 1-ben. Szóval elég sok ilyen, hát ugye 100, mennyi volt? 115 vagy ilyesmi. Annyi nód lesz összesen. Szóval van egy pár hely, amit meg kell nézniük. Vulkáni terület. You guys have seen some of the concept art in the past of the different terrains, and then we show you the screenshot of in-game, and it's like, it looks exactly the same. It's so hard to tell sometimes because our artists are just so amazing, but can you talk a little bit about what this area is? Durván, volcanic. So this is lava, and you can tell it's lava because it's bright and glowing. Olyan, mint Warden fel az Elder Scrolls Online-ban. Okay, no, this is obviously Ott van Swatch felett a there's a wide array of different types of biomes that's present, and one of these components is obviously how do we portray landscapes that are not just beautiful, but are also dangerous. And there's obviously environmental hazards and effects that can be part of these types of terrains, and we want to not just show always the prettiest side of Vera, but also show the more, I don't want to say vulgar, but like the more antagonistic aspects, the gritty, dark, yeah, exactly. So that includes stuff like corruption and how it kind of perverts the land, or these more kind of apocalyptic scenes where you have these, large flowing rivers of lava, emanating from a giant volcano, and because we're able to significantly increase the draw call distance that you can see the world around you, it's cool because you may see this volcano from ja, meg ugye megnövelték mondjuk az már az Alpha 1-ben látszott, hogy baromi messzire el lehet látni. Tehát rohadt messziről látod, hogy ott a távolban van például az a vulkán, és ugye, hogy mész felé, mert ugye el tudsz oda érni, az úgy tök jó. Úgy látod, hogy oda el kéne menni és megnézni közelebbről, meg minden. Láva szivárvány. The great thing about these types of concepts is they're not just identifying the specific biome, but they're incorporating the type of perspective you want to have with those long draw calls, right? With being able to see that mountain at a distance, or having the world lighting break through the clouds. Azt tök jól megcsinálták, hogy rohadt messzire ellátni. And I think that gives the environment team a good direction on, not encapsulating every trek across the world, because a lot of MMOs we've played, those zones are super encapsulated. Like, I'm always blocked because there's some tall mountain that doesn't let me see beyond it, and it's like right next to me. Or, I have a very curated path that I have to follow. Van egy ilyen that can just be a super boring teljesen zárt ösvény, ami máshogy nem is tudsz menni, csak azon meg ilyenek. Ezt szeretnék elkerülni. Ami eddig sikerült mondjuk, de hát Steven talked a little bit about the different nodes.
The first thing here I'm going to show you is actually a bunch of props for the dunier. Ez megint a törpéket nagyon szeretik. A legtöbb cucc, amit mutogattam, törpe. Tudja, hogy azok lesznek kész először. Törpe kondalló. We've been showing a lot of the different stuff that's going to be in houses. Ez most így fogalmam sincs, mi pódium. Törpe pódium. And then we also have some bridges. You can see a couple different variants of bridges here. And I think we have an image for scale in game with one of the bridges popped into the game. Obviously, that's not where it's going to be, but they just popped it in there so you can see for scale. Yeah, and these are important because as nodes advance, again, they don't just reflect changes within the node footprint, but actually structures will form like harbors and bridges that hogy fejlődnek a nódok, ugye környékükön is fejlődik a terület, tehát például ugye, ahol a folyón keresztül nem volt semmi, nód fejlődésével lett híd, olyan stílusban, mint amilyen a nód. Ezek ilyen törpe jelek, hogy hívják ezt? Cégtáblák, cégérek. Ez meg valami védő kerítés, vagy korlát, vagy bármi. Ez is törpe. Because you'll be able to like set up defenses and stuff whenever your freehold is, or your node is attacked. Empyrean ones here are the next ones. So you can kind of see a very different version of these. So these are some of the fencing that you'll see. Nem néz ki rosszul. Very pretty. És szerintem ez is törpés, csak ez már ilyen szofisztikáltabb egy kicsit. Their art is so interesting because it's still very refined, but then it's got the elven look to it, which is really cool. Oh yeah. Elfes tudsz ez? Szerintem ez nem elfes. Vagy de? I believe this is a gate. Ez egy kapu, tényleg. Yeah, for the fence. So you could open it. Védőkapu. Yeah, it looks great. Environment team always does such a great job bringing to life these cultures. You know, it might not seem much to individual like fences or fountains and these kind of props that are present across the world, but when you start putting all of these things together to represent, you know, an entire town, village, or whatever, you know, they do a great job making these things all exist in together and one another. It doesn't, cohesive, doesn't make it feel like it's standing out or apart or a sore thumb, so to speak. Yeah, and then these are some of the lighting, like the sconces that go on the wall. Fákja helyett használjon fahasábokat a falon. Nem néz ki rosszul ez sem. That you'll be seeing that will help light up the areas, and then a weapon rack. You gotta have weapon racks. Az tök jó lesz, hogy a házadban ki tudod rakni egy ilyet, és akkor felpakolni rá a fegyvereidet például, azt szeretem. Meg ilyen armor, hogy mindjárt ezt ilyen próbabák, amire az armorokat lehet rárakni. Mi az a háttér, komolyan? Az irodaház, hogy mit tudom én. Az a stúdiójuk olyan? Vagy csak ilyen random irodaház háttér? Szép ez a kerítés egyébként, nem tudom, hogy törpem vagy elfe, van egy kis elfes. Mi? This is actually where I was going to leave off. Mi ez? This is Paula's cat, which is just, oh my gosh, the coolest thing ever. Hát mi ez? I was actually going to end on this Ez nekem kell. Mi ez? Honnan van ez? Hogy hívják? Ez kell nekem. Or her? Is it a him or her? I don't know. Jincy will have to let us know. This is a Jincy creation. It is. So this is an in-game achievable mount. Ez egy játékban megszerezhető mount. Yes! Ez lesz a harmadik quest, amit megcsinálom. Játékban megszerezhető mount. Ez nekem kell. Úristen, de cuki. Valószínűleg a breeding-el lehet. Azt mondja, ez valószínűleg egy házi macska meg egy medve keresztezéséből származik.
Na jó. Oké. Okay. De nagyon, ez nekem kell. Na szóval a játékban lehet megszerezni. Jó. Tök szuper. Úristen, annyi rohadt jó mount van, hogy minden nap másra ülök. Jó, hát nyilván többre is lehet őket használni, szóval mindegyiknek lesz szerepe, csak... Hát ez nagyon cuki. That would be so good. No, but this is an in-game achievable. It will be derived through some method of exploring the animal husbandry system. Aha, igen, az Animal Husbandry-vel lehet megszerezni. Vagyis hát összerakni, vagy megszerezni, vagy bármi. Jaj, de jó. Nagyon. Ó, ez se rossz. Ó, nem, ez izébe volt. Ez valami, igen. A Halloween-es csomagból. Ó, bakker, ez is jobban néz ki, mint a koncertátja volt. De jó. Na, ez már nem lesz meg. Legalábbis pont ez nem lesz meg. Nem vettem meg annak idején azt a skint. Pedig jól néz ki. Ez mondtam már többször is, korábban is, hogy sajnos eljutottak, sajnos idézőjelben, eljutottak arra a szintre, ez mondjuk, ó, te jó ég. Micsoda kristályok vannak a hátán. Szóval eljutottak arra a szintre, hogy a konceptártoknál jobbak a modellek, és most így az embernek mindig föl a feje, hogy oké, itt van ez a konceptár, tetszik is, meg minden, és a modell még ennél is jobb lesz, és úristen a pénztárcám. Eddig olyan, ugye előtte olyan volt, hogy a modell pont úgy nézett ki, mint a konceptárt, és akkor tudtad, hogy tök jó lesz, most meg még jobb lesz, szóval... Ez nem tudom, ez valami mob lesz szerintem. Nem, mount. Volt rajta egy nyereg? Érdekes, hogy egy csomó olyan lényecske van, aminek valamilyen kristály van a hátán. Az egy nyereg a hátán. Ja. Jó, hát nyilván ugye van az Underrealm, ami tele van kristályokkal, meg mindennel, szóval végülis logikus, csak feltétlenül sok olyan lényecske van, amiben kristályok vannak valahogy beépítődve. Yeah, the base creature. We could make a base creature that is a... poops resources. Yeah. I'm just kidding. I mean, it's probably going to happen. It's fine. The next thing we have here is the Greaves of Pride. So you can kind of see the final version, and then we'll also show you kind of the work in progress and how these ez work. Is volt a... So sometimes you get to see the gray scale az, ami nem olyan régi, abban az oroszlános... like you did with the fireplace. Skincsomagban volt, ami nem olyan régen volt. I love the detail. Jó, mondjuk ez nem kéne, de nem néz ki rosszul. I would say that, partly, obviously outside of the fact that we have very talented artists, but partly the reason for these types of detail on the armor sets and the weapons is that as part of our home system, you'll be able to have certain types of furnitures that allow you to place armor sets as display. Nem szeretem, amikor a térdnél ilyen nagy böhöm izék vannak, de tényleg nem néz ki rosszul like this one, I think is going to be a really cool added bonus to how each of the players customizes milyen their minták homes. vannak ott a térd alatt, nagyon durva. People love to have the models of the items put in their house. I've seen people do that kind of stuff all the time, or have like a room, like a dressing room with like a bunch of. Lehet a házunkban majd ilyen öltöző, vagy gardrób szoba, ahol. Armor that you're really proud of from raiding and stuff. Ja, hát ezt mondtam az előbb, hogy kell majd próbababa, meg minden, hogy ki lehessen pakolni a cuccokat. Bemutatóterem. Like it looks like the concept. It's crazy. Nem, jobb, mint a konceptát. Igen, ez is volt, azt hiszem, ez is a... Azt a rohadt, milyen jó volt az a kígyó. Ez is a Halloween-es setben volt, azt hiszem. Ez ugye az övről, vagy a hátizsákodról meg lehet jeleníteni, hogy így lóg le róla, meg ilyesmi. Yay! The next thing is the Coil of Crackling Skies. This is actually part of the set with the Thundering Bolt Beast. Azt a mindenit. Ez is a villámos setben van, mint az a madár, amit mutattak a videóban. Azt a mindenit. Ez volt az accessory. Ez megjelenik a karakteren, de brutál. Azt a rohadt, milyen jól néz ki.
Mondtam, hogy a modellek jobbak már, mint a... I'd love to have like jewelry boxes as part of like furniture as well, and like lets you put jewelry in the box. Ezt mondja, ilyen ékszeres doboz, mint bútor, aztán be lehet pakolni az ékszereket, de milyen szép ez a gyűrű. I'm so excited for like just community stuff like that. That's gonna be great. Oh yeah. We will definitely 100% have Már előre várom a sok házépítős videót, amiben ilyen brutál dolgokat raknak össze. Hogy is csinálok valamit így. I'm sure there's going to be like also de nagyon szép ez a gyűrű. Companies out in the game world that sell their in-house decor services. And like you can add them to your lehet a játékban új szakma, hogy hívják, lakberendező. Csinálsz egy tök jó házat, csinálsz róla egy videót, és leírod, hogy ha szeretnéd, hogy megcsinálom a te házadat, és akkor fizess nekem X goldot, vagy akármit, és akkor megcsinálom. Yeah, that's true. Ez ilyen mellékszakma játékban. De jól néz ki. We've allowed people to do that, and it's been pretty cool. You can like hire somebody to like help interior. Ja, az a villámos szett is olyan volt, amin gondolkoztam, hogy az a pet is tök jól néz ki, az ilyen hosszú villámló, ilyen repülő valami pet. We should let how like somebody said Magisto is he said how about cleaning them? We should have houses get dirty over time, and like if you don't clean them, like you take little roaches and stuff. Yeah, you get like a negative on like the house decor functionalities, and you could hire cleaning services. Design, good luck, and artists, good luck with that. But some games do that. Like Animal Crossing has if you don't come back for a while, there's like little bugs and you have to go stomp them. Yeah. Yeah. No, it doesn't have to be too crazy. You could have it too simple. You got to make your bed in the morning. That would be funny. We're going into Sims now, which I love. So, this is the Lorica. Ja, ez már inkább ilyen színes. Ez a Róma is. Róma is, Spárta is. Páncél. Really cool. And we have a nem volt több téma, vagy kevesebb film volt a konceptáltan. I was going for kind of that, you know. Na akkor mégis Spárta, nem Róma? Ugye mondtam én. Oh, the Ides of March. Yeah, de jól néz ki egyébként. This is Vera. It's not so much Spartan per se, but... Most akkor mégis Spártát akart? Nem, akkor Róm azt mondta, hogy inkább ilyen római behatás, de szerintem full Spárta. Jó, az a sisak az barom jól néz ki, a piros izén nélkül főleg. De egyébként, ja. We'll have to get Steven a pair of these sandals. Oh yeah. Actually, hát ez megint nem illene az én erdei elfen megy, szóval. How can you be Sandalord without wearing sandals? I don't know. Ja, szandája van. I don't know, it's so sad. All right, well, next up we have Threads of Fate, which looks amazing. Jó, ez a azték orkok, az melyik az, azt hiszem a V betűs. Mondjuk ez is durván néz ki. And he even made the weapons, which aren't part of the cosmetic that you get. Ja igen, ugye a fegyverek azok nem a része a skin csomagnak, de jól néznek ki. Ez full ilyen közép-amerikai hatás. Mint az egyik orkfaj. It looks so good. A picik, azt hiszem. Great job, Eli. Looks very good. Durva. You did a little zoom in. Yeah, milyen részletes pont. Nice. Got a little zoom in going? Yeah, we have really high quality assets for this, so thank you for... I always love when artists send us the high quality stuff because we can do more fun with it. We should put these guys on like top of a ziggurat and like have instead of the light in the hand, just like a pulsating heart, and they're just like eating it. Yeah, that'd be cool. Építsünk lépcsős piramist. I'm sure the design team is going to find some fun places to put these. Aztán hozzátok az ember áldozatot. Just so you guys know, all of the creatures and NPCs that we create for these monthly cosmetics, you are helping us develop the world. These are going to be in the game as NPCs, as creature variants, etc. De ugye a skin csomagot, a skinjei, azok bent lesznek akár NPC-ken is, meg minden, szóval. Build it out. Next up, we've got vagy bent lehetnek. Plate set. There's two different versions of this. Armor. So this is the first one. And this one's in-game achievable, yes? Yes. Ezt a játékban meg lehet szerezni. Ja, hogy így a fejlődése. Aha, azért brutál.
This one has like a little mohawk. Yep, so just kicsit olyan, mint az Edeszkosz Online-ban a Dwemer instákban a mob. Kicsit arra hasonlít. De azért durva a fejlődés, szóval jól, az utolsó az már nagyon brutál. Ez is jó, de a másik az jobb szerintem. To consider the purchase of cosmetic sets if you want to look good at all, that will not be the case. De mondom, ezt játékban lehet megszerezni, szóval így azt hangsúlyozza, hogy nem arról van szó, hogy ha jól akarsz kinézni, mint a BDO-ban, ha jól akarsz kinézni, akkor mindenképpen kell venned valami skint a shopból, vagy most valamelyik skincsmagot, mert a játékban is rohadt jó cuccokat lehet szerezni. A játékbeli shop, meg ezek a skin csomagok, amiket most is árulnak, azok csak ilyen változatokat jelentenek. De ez nagyon brutál, ez a szarvas izé. Nagyon durva. És akkor nem tudom, ez hogy fejlődik mondjuk a játékban? Ahogy upgrade-eled, mondjuk a craftolod, akkor upgrade-eled? Vagy pedig mindig szerzel hozzá plusz darabot, vagy hogyan? So we've got questions here from the community, and if we don't answer your question here, definitely go check the forums. Toast and Vacnar will be adding answers to your lovely questions over there after this. So even if you don't get answered here, you may get answered there, or they'll let you know if you should, put them in. So half tilt gamer and pick a dollar. Pick a dollar. Want to know about Alpha 1. What were some of the team's biggest takeaways from Alpha 1 testing? I mean, we talked a little bit about that, but we did talk a little bit. If you could pick one thing, what's your one thing that you think you took away from Alpha 1? Just one. Just one? Yeah. Mi volt számára a legnagyobb dolog az Alpha 1-ben? Az egyetlen. Wow. That's super tough. There's so many different things. I guess the biggest takeaway probably would be the direction of combat and the fluid nature we want to have between tab and action. The direction on the melee combat, the great amount of work that the new ability system team did. Especially on the back end side of things. Sokat változott egyébként a harc az Alpha 1 eleje, that we're heading in the right direction. Now we just need to add some further polish, some bells and whistles, and continue down the path of that more free-for-all melee component and the really responsive, fast de egyébként a range is, tehát például a Fireball a Mage-nél az úgy sokkal jobb volt itt már megint az elején, akkor lassabb is volt. Meg the user flow process from, downloading to csak az akció patching and getting in the game client. I think we still have some improvements that we need to make in regards to that. And obviously internally, I think there's some live operations communications that we need to work out and get those kinks set up. But I think those to me would be big takeaways from the perspective of what we were trying to test in this tesztvége már voltak, chat is fejlesztették, voltak mindenféle fülek, meg minden. Adenix wants to know, Adenix wants to know csak egy ilyen egybe cucc. I went dyslexic there for a moment. What is one thing you wish us testers and community members better understood about the development process in order to give more valuable feedback? Can I answer this one? Szeretett volna, hogyha jobban megértik a tesztelők, hogy jobb visszajelzést adhattak volna róla. What the issue is that you're encountering, repro steps on how to reproduce the counter, what results hogy hogyan lehet újraalkotni a hibákat, meg minden. Mondjuk azt nem mindig könnyen megcsinálni, de mindegy. Provide like bug feedback. In regards to feedback, I think being concise and like giving us like what your problem is, and then kind of what you expect to be happening versus what you think is actually happening. I think to me allows us to really understand like what you're trying to get to. Because for instance, I worked on a previous game where, sometimes you are
you find out that the issue that somebody has isn't the issue that they're saying. For instance, we had like a weapon and someone was like, oh, it feels like it's not doing as much damage as the other weapons. But then I went in and looked at data and I was like, oh, they're doing exactly the same amount of DPS, so it's not a valamikor a bug reportokban nem az volt leírva, mint ami a hiba volt. Making it feel like it's not doing as much damage. And all we did was alter the animation, and everyone's like, oh, egy fegyvernél valaki azt hitt, hogy nem sebez annyit, mint a másik fegyver, pedig pont ugyanannyi volt, csak az animáció miatt lehetett úgy érezni, hogy kevesebbet sebez. Csak az animáción kellett mókolni, és akkor utána már jó volt. This is a hard question to answer just because, you know, what's to be expected with transparent development is that players won't know the difference on a lot of development related, you know, things. Of course, that's why, as you said, it's important to give good context behind any of the feedback, right? Because then it allows the developers obviously to read into what you're saying specifically and know with their development. Tehát ő nem tudta a gyerek, tehát a tesztelő honnan tudja, hogy tényleg nem kevesebb a sebzése. Csak az animáció miatt úgy érezni. Vagy tényleg kevesebb. Azt nem tudom. De úgy érzed, hogy kevesebb, akkor lehet, hogy tényleg kevesebb. One of the things that's important about being a tester in an environment like Ashes, where you're fundamentally testing a true alpha system, is be willing to spend some time outside of gameplay to read through forums and what other testers have said and are saying as well. Fontosnak tartja, hogy egy tesztelő a játék idején kívül mondjuk például nézze a fórumot, hogy a többi tesztelő mit ír, és akkor az alapján jobb bugjelentéseket tud írni ő is, meg hasonló. One important thing, and it's not really something that testers or non-developer audiences can do per se, but I would say an important part is understanding the stage at which the development is supposed to be at. Meg, hogy meaning, for example, like when I úgymond say, fogja hey, fel a tesztelő, hogy milyen fejlesztési szinten áll a játék. Tehát ugye például nyilván most is hiába mondták el 1000-szer, most is voltak olyanok, akik azt mondták, hogy ó, hát nincs benne a, mit tudom én, a Caravan, hát milyen gáz, meg mit tudom. Nyilván nem az volt a cél, meg hogy nincsen benne 23 insta, meg 32 faj, meg mit tudom, és nyilván nekik nem igazán ment át az info, hogy ez egy technikai alkalmaz. Tehát ő szeretné, hogyha tesztelők mondjuk így idézőjelben felfognák, hogy mi az adott tesztnek a célja. De egyébként meg a tesztelők baromi jól teljesítettek szerintem. True testing is a difficult task. I mean, it is a very egyébként hibajelentést írni nem is olyan könnyű. Utána meg fórum visszajelzést írni, azt még inkább. You're not playing a game. And that's something that we've tried to say many times in the past about alphas. Ja, meg ugye, ahogy mondták is sokszor, hogy nem játszol, hanem gyakorlatilag dolgozol. Which is really funny from a marketing perspective of being like, don't buy this. Nem úgy kell tesztelni, hogy játszod a játékot. Mármint nem a játékot játszod gyakorlatilag, hanem keresel hibákat, meg dolgozol. De még a nem túl pontos visszajelzés is ad valami infót nekik, szóval ez jó. We took a long answer for that. I'm so sorry. No, I think it's great. I think both of us. Well, that was an important question because it references the community specifically. Yeah, I know. I love that you were telling people kind of like read up. I think a lot of the times, even on the community side, from our perspective, our community managers are basically like broken records. They get very used to answering the same question over and over again. We do supply a lot of answers for you on our support site. Like literally, there's a KB articles for almost everything. The community has an amazing wiki with a lot of answers. Like if you just take a moment to do a little research on the question that you have, you might find the answer pretty quickly. Ja, ugye sok kérdésre ott van a wikin a válasz például, vagy a fórumon, vagy bárhol szó. Otherwise, we are helpful. We will answer the question that we've answered a million times. Cronus wants to know about split body versus root motion. Based on recent feedback, what direction are you leaning towards in regards to split body versus root motion combat? I think we're leaning towards split body. Well, I don't think. We are leaning towards split body. I do think. I think very often and a lot. Sometimes too much. But in this regard, split body.
He thinks a lot and he makes decisions. Harcban a split body felé mennek. Most ezt értem, nem tudom, hogy pontosan mire gondolnak, de... Are you still considering whether the combined action/tab targeting combat will be replaced by either tab only? Egy az animációnál arra, hogy hogyan mozog a karakter? No, I think that we will find a healthy medium between the two. I think that really... Azt hiszi, hogy majd megtalálnak egy jó kis középutat a taptargetes harc meg az akcióharc között. Hát... Meglátjuk. So to speak, but as I've clearly defined in the past, and as you can research on Wiki, our opinion on, at least my opinion on action combat, is I think well represented in the way we want to hybridize that combat in Ashes of Creation. And I think that there is going to be a good balance between Biztos, those hogy nem two, lesz and olyan, it mint should be a... a seamless transition between the two as well. Mint a New World-ben például. And az you know, we're going to be akcióharc. fleshing that out further as we move forward. And I'll answer this next one, which is Ez inkább ilyen enhanced targeting lesz a végén szerintem, néhány akcióharcos elemmel. Mert az működik. Az egy dolog, de nem lehet, tehát nem tudnak jól megcsinálni. Sokkal rosszabb lenne, mint az a feltápolt taptarget alapú akcióharcos elemekkel rendelkező valami. Yes, and I've been working with Ryan Richmond, who's our Például lead nézd meg concept az artist, Arcage-nek a kombatját, az tök jó. És full full taptarget. changes that we'll be making to the junior dwarves to make them more traditional. És nincs olyan akcióharcos MMO, ami jó. Right? Jól meg van csinálva. Thick boys, Amit harc and szempontjából. girls. But yeah, that's I don't know if it'll make it Bár by általában más next month szempontból because sem, there's de, some revisions that we're here in our de graphic nincs novel. olyan. Might be like A GV2 harcrendszere jó, meg az Elder Scrolls Online is jó szerintem, de sokan azt se szeretik. De annak is vannak hibái. Like the base of the models that they create, like, are going to, you know, affect. Ez a szabad mozgásos, a Ranged esetén ilyen akciókamerás dolog egyébként nem volt rossz az alfában, csak az a baj, hogy az akciókamera az nagyon nem jól működött. All right, and then we have from Sathrago wants to know about orcs. Hát ők még úgy látszik mindig arra felé mennek, hogy kettő közötti dolgot csinálnak meg, hát nem tudom, hogy mi lesz a vége. Dwarves or just slightly shorter than their Renkai brethren. No, I believe they are slightly shorter than the Veilun, but slightly taller than the Dunir. So they're in between the two. And Angelic Nem tudom, melyik faj, a Veilunok meg Our stat points, strength, dex, int, granted Dunirek statistically között as we vannak. level based on our class, or can we reallocate them Azt hiszem as a we wish Renkai and, orkok. like, adjust them? So as a of kisebb right now, fajta orkok definitively, valószínűleg. there is going to be a tattooed A két system másik which faj will között allow lesznek. certain slots for you Úgy to apply magasságra. stat migration, but it's a give and take relationship. There will be higher quality magical tattoos that can be applied to the character in order to adjust stats, but for Like a the most magical part, enchantment. exactly. Yeah. Yes. Yes, tattoo system. I think we've talked about that in the past too. So if some people are like, what? Yeah. So Craftelásnál majd lehet állgatni wants to know about statokat? nodes. Will the type of nodes of each location ilyen be shuffled fejlett crafter vagy? before launch so that beta testing doesn't reveal their secrets? Unfortunately, no. Beta testing will require that the node types be definitive, and that's because of how node types are integrated into the relating and corresponding neighboring points of interest and those quest lines. So it's not something we can swap very easily. Right. And Ekin wants to know, De hogy a bétában lesznek olyan dolgok, amit a véglegesben, mert ugye nem mindent tudnak ott már kicserélgetni placeholderre. Tehát ott lesz egy-két spoiler. Religion, etc. become corrupted frequently or for an extended period of time? Ooh, interesting question. It is an interesting question, but no, there are not group dynamics or mechanics that revolve around mass murdering people in the world. Nincsenek olyan mechanikák, amik tömeggyilkosságok körül forognak. Not to provide incentives by which players can go out and gain corruption. So that would be a little bit anti. I think they're wondering if there's going to be consequences, large-scale consequences. So, for instance, I think the question is more along the lines of like, if my guild
has no one corrupted, and your guild is like 80% always killing people and always corrupted, will your guild have repercussions because they're corrupted versus my guild? Egy klánban mondjuk 80% full corrupted játékos, akkor a guildnek lesznek el valami and if the deterrent becomes too heavy-handed, then it's a system without a purpose. And I think that the intent behind the corruption is that like during hát mondjuk szerintem az elég büntetés már, hogy a guild tagjainak 80%-a félnyomorék, mert But if those repercussions are just overwhelmingly bad and even antisocial in the sense that like your guild is like, hey man, you went corrupted and this gives us like corruption points on the guild and like, you're out of here. Like then people just aren't going to choose to use it. And then at which point, might as well just take it out. So I think there's a healthy balance between the type of deterrent used as, keeping players not performing this corrupt activity very often. Yeah, people would just group up and not like being a guild. Basically, there would be a way around that, right? Like, a corruption system az elég visszatartó erőt fog mutatni, vagy adni ahhoz, hogy ne legyen valaki mindig tömeggyilkos hangulatban. The Amsterdam office as well, and I don't think. Well, we have development, like design-related jobs. Not design, but there might be like live ops. Oh, I see. Okay. No, not design related. No, that would like be live operations and publishing. So that's like community team, marketing, and marketing, production. Az Amsterdam irodában a marketing, a community. But probably not so much on the like development design side. Design, meg ilyesmikben vesznek fel embereket, nem igazán ilyen fejlesztés, vagy programozás. All right. Hát az ilyen csak ilyen reprezentatív iroda lesz. Ugye ahhoz kell, hogy Európában ki tudják adni a játékot. Még egy kérdés. Okay, roll me a 1d3. No, I'm just kidding. All right, wait, hold on. Ready? All right, it's a 4, so 2. 1, 2, 3. És 4 dobott. There was 3 questions that were on here as bonus ones. This one is in regards to caravans. Based on risk versus reward and PvP flagging not applying to caravans, what does a player risk when they attack a caravan? Mit kockáztat a játékos, hogyha megtámad egy karavánt? Got it. So what do I azzal szemben, hogyha megvédi? Attack a caravan? Well, there's going to be gear degradation that occurs on death. Ugye, ha meghal, akkor romlik a cucca. And also, there's going to be an associated quest system that determines when you're participating in a assault or a defense of a caravan, that it's going to track your record of successful defenses or successful attacks. And if you have failed attacks, you've opted in to participate, ha nem sikerült megvédeni egy karavánt, vagy nem sikerült megtámadni egy karavánt, that's going to count against your record in the quest system. So these are progressive és ez beleszámít majd a quest rendszerbe, ami a karavánok körül. Highway robber or defender of caravans, and your successes in each of those categories is going to determine the types of rewards that you're going to scale up over time based on that record. And that's the incentive milyen jó teljesítesz a feladatban. Ez pont neked való lesz X-Mix. X-Mix a bandita, aki minden karaván megtámad az úton. All right. Well, with that, Super bandita. That's our August development update. So thank you all for joining us. We really appreciate it. Of course, final reminders, we do have a dev discussion and guild gathering up right now. Please get your answers in as our community team will be compiling those. And we will have our new ones coming up here in September. We would love for you to get involved in those so that we can gather your feedback and make changes that you az lehet, hogy majd külön bejelentés lesz, mondjuk ki a hát végülis. És valahol logikus, hogy azt nem lövik el egy ilyen streamben, hanem valami nagy bejelentés lesz. Want those? Snag them up now. And with that, we will have the VOD of this will be up on Twitch Karavánok réme. and we'll be uploading it over onto YouTube along with our website and all of that jazz afterwards. And on Twitter and Facebook and Instagram. Give us a good follow. We're in all the places at Ashes of Creation. We try to keep you up to date almost like daily with new content and new fun things for you guys to help us out with. Láda volt egyébként, valaki megcsinálta a ládát, azt hiszem. So please do so. We love it and we love seeing all of the amazing fan art and fan creations that you have. So keep sending them our way. We love seeing them and we will keep you guys updated on all of the things as we move forward. Oh, and everybody needs to wish Margaret luck tonight because she's going to get her butt kicked on some talisman. What?
Megszerepjátékozni a csaj. Savage. We're gonna be playing some board games, so. Vagy társasjátékozni. I think. Wow. Csomó társasjátékozik, meg szerepjátékozik a csaj. Bye everybody. Hellóka. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy semmi nem volt, amit mondtunk az elején. Így valószínűleg lesz. Hát ez így megy. De mindegy, jó voltak jó képek meg minden. Igazából ez egy ilyen semmilyen stream nem volt nagyjából, mert nem volt új info nagyon, meg volt egy-két jó kép, aztán csá. Hát ez ilyen volt. Jó, gondolom lazulnak egy kicsit az alfa együttem már, mint ebből a szempontból, de akkor viszont szerintem majdnem biztos, hogy valami külön hétközbeni valamikori bejelentés lesz ez a game designer. Vagy még mindig nem találták meg. Ó, van igazad volt, na. Kérem a lottószámokat jövő hétre. Léci. Vagy majd meglátjuk. Hát ma nem derült ki róla semmi, úgyhogy így jártunk, nem baj. Na mindegy, köszönöm szépen, hogy voltatok. És akkor hát próbálok holnap streamelni, majd elvileg a Controlt fogjuk folytatni. Meg ugye lesz Final Fantasy is, mert ugye novemberben vagy mikor jön az Endwalker, és talán nagyon messze vagyok. Ugye a sztori az, úgy haladni kell a sztoriba. Meg sok minden más, mert egy csomó jó játék van, amit végig kéne játszani. No! További kellemes estét mindenkinek. Kellemes hétvégét annak, akivel nem találkozom. A hétvégén. Két játék, amit nem akarok. Kontrollal mi bajod van? Mi bajod van a kontrollal? Tök jó az a játék. Tele van rémségekkel, meg mindennek. De lehet, hogy lesz naraka és ami pif-puf, de azt se szereted, nem? Na mindegy. Majd gondold ki, hogy melyik tetszik. Sziasztok, jó éjszakát!